Sziasztok! Elérkeztem egy újabb videóval, aminek a témája nem más, mint a fenéképítés. Szóval szerintem most ezt a videót inkább a csajszik fogják végignézni. Úgy gondoltam, hogy muszáj egy kicsit jobban kifejtenem ezt a témát, mivel nagyon sok olyan kérdés érkezett, hogyan építettem a fenekemet, hogy én miket alkalmazok, hogy én miket eszek, hogy ennyire csoda módon elkezdett nőni, hogy most beavatlak titeket az összes kulisszatitokba, és megosztom veletek azokat a személyes tanácsokat és tapasztalatokat, amik nekem beváltak, és nem fogok nektek hazudni. Lehet, hogy éppen pontosan azok a dolgok, amik nekem beváltak, azok nem biztos, hogy nektek is be fognak válni, de úgyis kiderül. Előre leszögezném azt, hogy minden test máshogy működik, minden ember más, és mindig személyre szabottan, egy egyénre szabottan kell azt az edzésprogramot összerakni, azt az étrendet összerakni, az ételek mennyiségét összerakni. Nézzük is, hogy mi az első legfontosabb dolog. Ezen sokat gondolkodtam, de valójában mindig ide lyukadok ki, hogy válasz egy nagyon-nagyon jó edzőt, akivel nagyon jól kijössz, és akire felnézel, akire maximálisan hallgatsz, és azt csinálod, amit ő mond. Elég régóta, majdnem 2 éve jelen vagyok a social médiában, és valóban úgy kezdtem a pályafutásomat, hogy nekem semmi seggem nem volt. Nagyon el voltam kenődve, mert az első versenyszezonomban is totálisan lement a fenekem, és nyilván egy versenyformában, egy hétköznapi ruhában úgy mutat az ember, mint egy 10 éves kislány. Megtaláltam az edzőmet a social médián. A következő nagyon-nagyon fontos dolog, ne féljetek enni. Ezt most hiába mondom azoknak a lányoknak, akiknek egyébként valamilyen szintű étkezési zavaruk van, mert nekem is volt, mint minden versenyzőnél a verseny után szokott megmutatkozni egy kis étkezési zavar. Amiért küzdesz a versenyformádért, azt eléred, akkor lejössz az utolsó versenyen, az utolsó színpadról, és valami hihetetlen módon kurva jól esik egy nagy hamburger vagy pizza, és ez tökre rendben van. Az emberrel könnyen elszaladhat a ló. Az egészséges, hogyha utána kicsit fedettebbé válik az ember, és úgymond egy egészséges testi állapotba visszakerül. De ez egy versenyzői étkezési zavar, én azt gondolom, hogy ezt is külön kell szedni a sima étkezési zavartól, hogy te feneket akarsz építeni, és tényleg bele akarsz vágni, és tegyük fel, mondjuk egy elég vékony testalkatod van, mondjuk nehezen hízol, se a szénhidráttól, se a zsírtól, se a fehérjétől. Nem kell félni. Személyes tapasztalatok és tanácsok alapján, mert én nagyon sokat gondolkoztam ezen, nekem az vált be a legjobban, amikor mondjuk egy edzés előtti kajámat megettem, mondjuk tegyük fel egy jó nagy táriskásra, mondjuk tömegelésben ilyen 70-80 grammot ettem, jó kis méretes adag, főleg, hogyha az ember turbózza, gyümölcsel, mogyorúvajjal, fehérjeporral. Én mindig arra gondoltam, amikor megettem ezt a jó nagy riskását, hogy fú, de jól laktam, és mennyire jó, hogy most megtehetem, mert majd versenyszezonban vissza fogom ám sírni azt, hogy hát 20-30 grammot eszek, és akkor... Na, igen. Szóval, hogy ez volt az első gondolatom, hogy mennyire jó, hogy tényleg ott van, és megtehetem. Arra irányítottam a figyelmemet, hogy milyen jót fogok edzeni, és milyen erős leszek az edzésen, és mennyit fogok fejlődni. Tényleg látod azt a változást, hogy oké, most az ételnek köszönhetően, mert az étel a barátunk, nem pedig az ellenségünk, és annak köszönhetően erősebb vagy, tényleg elkezdesz nőni, és elkezdesz formásodni, és akkor oldalt azt látod a tükörben, hogy hú, de jó kis barack fenekem nő itt, kérem szépen. Kell hozzáállni pozitív gondolatokkal körülvenni ezt az egész történetet, mert higgyétek el, hogy úgy tudjátok ezt egészségesen csinálni. A harmadik fő szempont, ami nélkül nem fog sikerülni rendesen a popsi formálás és popsi építés, az az alvás, a pihenés, a regeneráció. Ezt most az edzésterv és az edzés előtt mondom nektek, hogy tényleg ez valójában valamilyen szinten fontosabb. Mert hogyha te nem pihensz eleget, és nem tudsz arra koncentrálni, hogy tényleg legyenek nyugodt perceid, és azt az alvásra, a regenerációdra fordítsd, egyáltalán nem tudsz normálisan aludni, és felkelsz éjszaka 10-szer, fáradt vagy. Ennek ellenére tudsz fejlődni, hogy csak 50% az, amennyit fogsz fejlődni, és a másik 50-et meg bedobhatod a kukába. Tényleg figyeljetek arra, ami nektek bejön a pihenés szempontjából, hogy meditáljatok, hogy tényleg rakjátok le a telefont mondjuk a lealvás előtt 1 órával. Nekem nem sikerül.
de most ezzel küzdök. Nagyon fontos a pihenés, és senki nem hiszi el, vagyis nem az, hogy senki nem hiszi el, inkább kevesen hiszik el, úgy gondolom. Ugye ide tartozik a pihenőnap is. Amit pihenőnapnak nevezünk, az nem azt jelenti, hogy neked külön el kell menned futni, boxolni, és mert most edzeni akartam, és nem tudok pihenni. Nem, kell pihenőnapot is tartani, mert akkor fog fejlődni az izom. Ne edzétek 5-ször a feneketeket egy héten. A következő dolog a megfelelő edzésterv. Akkor elkezdtünk Szabival együtt dolgozni, és teljes testedzést végeztem, és nagyon be voltam fosva, hogy úristen, teljes test, és akkor láb, meg felsőtest egyszerre. Hogy fogok én így fejlődni, hogy fogom a fenekemet felépíteni, meg a vállamat, hogyha a ti edzőtök is egy személyre szabott, rátok szabott edzéstervet fog nektek adni, és azt mondja, hogy higgy bennem, és kezd el csinálni. És figyelj, nyilván a legfontosabb az a technika és a pontosság és a koncentráltság az edzéseken és a munkasorozatokban, mert hogyha nem teszed bele az energiát, csak mondjuk kis bemelegítő súlyokkal dolgozol, és akkor te már második kész vagy az edzéssel, és el se fáradtál, hogy nem tetted bele valójában a maximumot, és te azért annyira nem akarod azt a popsit felépíteni. Szóval én azt tapasztaltam egyébként, hogyha koncentráltan elmegyek edzeni, például nekem nagyon sokat segít az, hogy bedugom a fülhallgatómat, és leülök 10 perccel edzés előtt, és elgondolom, hogy edzés végén milyen jól fog esni az, hogy fejlődtem, hogy helyesen végeztem a gyakorlatot, hogy koncentráltam minden egyes munkasorozatban, és rohadt jót fogok edzeni. Nekem például ez nagyon sokat segít. Szóval én most azért nem fogok itt tanácsokat osztogatni azzal kapcsolatban, hogy építs fel az edzéstervet, még legyen az első gyakorlatod, mert ez teljesen egyénfüggő. Jelenleg egyébként alsó és felső felosztásban edzek heti 5-ször, nekem 3 alsótestem van, és 2 felsőtestnapom van, és nekem ez most nagyon bevált, mert amikor alsótestre edzek, akkor ez körülbelül egy ilyen, nem 50 perc, inkább 1 óra alatt megvan. Nekem ez például jobban beválik, felkészülésben főleg, mert hogyha 4-szer edzenék, mondjuk teljes testet, akkor nagyon hosszú, majdnem 2 órás edzéseim lennének, és akkor edzés végére már így feküdnék a padlón. Én tömegelésben szinte, hogy majdnem csak teljes testeztem, és nekem nagyon-nagyon bejött, mindig tudtam koncentrálni, tehát az is egy nagyon-nagyon jó felosztás. De az edzéstervvel kapcsolatos dolgokat, az első dolog az legyen, hogy mindenképpen koncentrálj az edzésen, és tedd oda magad. A második dolog az legyen, hogy végezd helyesen és szabályosan az összes gyakorlatot, vagyis inkább úgy mondom, hogy a munkasorozataidat, és próbáld beletenni tényleg a maximumot. A harmadik dolog az, hogy tarts elég pihenőidőt a szettek között. Ha te túl gyorsan le akarod az edzést zavarni, akkor hidd el nekem, hogy se olyan súllyal nem tudsz dolgozni, se olyan koncentráltan nem tudsz dolgozni, nagyon leterheli az idegrendszeredet, úgyhogy ez is nagyon fontos dolog. Egy bónusz tanácsként tudok nektek osztani, arra igazából nem olyan régen jöttem rá. Van lehetőségetek a barátnővel, baráttal, vagy valamilyen számotokra motiváló emberrel edzeni, és fel is ajánlja azt, hogy segít nektek. Én például nem szeretem azt, hogyha valaki már a végén így odarakja az ujját a lábtolóhoz, hogy jaj, nem segítek, de hogy itt van. Nem, csak álljon oda, és tényleg kezdjen el motiválni, és hogyha kell, akkor beszéljen csúnyán, hogy gyerünk már, rak bele a energiádat, mert meg tudod csinálni. Tudjátok, hogy mennyit jelent? Rengeteget jelent. Szóval, hogyha van egy nagyon jó edzőtársad, akkor hidd el, az mindennél többet ér. Ennyi lenne ez a kis videó az én saját tapasztalataimmal a fenéképítéssel kapcsolatban, hogy nekem mik váltak be, és remélem, hogy sokat tudtam nektek csajok segíteni. Bármilyen kérdésetek van, vagy bármilyen kérdés, vagy kérés videókkal kapcsolatban, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Nagyon szépen köszönöm, hogyha feliratkoztok a csatornámra, és kövessetek be TikTokon, illetve Instagramon is. Én Ilda Fitness voltam. Sziasztok, és kellemes fenéképítést mindenkinek!